Nincs ennél csodálatosabb hang a természetben. Elárulok nektek néhány kulisszatitkot, hogy hogy is néz ki, amikor elkészül egy ilyen videó. Na, szevasztok! Nagyon sok szeretettel üdvözöllek benneteket a mai videóban ezen a csodálatos, ismételten esős napon, és bizony-bizony ez lesz a mai ebédem. Ezt a süllőt apu fogta a Nagy Dunán, ilyen 4 kg körül volt a súlya, és ezt a farok véget, ezt direkt elrakta nekem, hogy majd valamikor meg tudjam csinálni, úgyhogy nagyon szépen köszönöm. A süllő a kedvenc halam egyébként, és azért is örülök ennek most kimondottan, mert képzeljétek el, hogy pár hónappal ezelőtt az egyik nagyon régi barátomnak köszönhetően a Fishing and Hunting TV-re készítek horgászos filmeket, és ezen a nyáron talán 4-5 alkalommal is már voltunk kint különböző tavakon horgászni, vadvízen is voltunk horgászni, úgyhogy most egy kicsikét jobban belelátok ebbe az egészbe, és tudom, hogy egy 4 kilós süllőt megfogni, az bizony nagyon király, úgyhogy köszi apu. A másik dolog, amiről szerettem volna néhány gondolatot említeni, de közben én ezt elkezdem beírdalni, az pedig ez a motorozás téma. Ugye pár hónappal ezelőtt a Triumph-tól elhoztam ezt a Scrambler 400X-et tesztvezetésre egy hétvégére, és hát megmondom őszintén, hogy annyira bejött ez a motor, hogy én már úgy mentem vissza, hogy én szeretném, ha ez az egész, mind a motorral való vadkempingezés, illetve ez a Triumph életérzés, ez az életemnek a részét képezni. És elindultunk közösen a Triumph Győrrel és a Triumph Budapesttel egy olyan irányba, aminek a végét még egyikünk se látja. Igazából most egy kicsit hosszabb időre megkaptam ezt a motort, ki kell próbálnom, hogy ez hogy működik hosszú távon, de elképesztően élvezem. És végre van az életemben egy olyan újdonság, ami ráadásul szintén, ugye az előző videóban beszéltem erről, hogy ez nekem mennyire gyerekkori szerelem volt ez a motorozás, és ezzel az erdőjárás életérzéssel ezt a kettőt, ha így össze tudom kombinálni hosszú távon, akkor az fú, gyerekek, az nagyon, nagyon imádat. Úgyhogy nagyon szépen köszönöm a Triumph Győrnek és a Triumph Budapestnek is a lehetőséget. Tapogatózunk, aztán majd hosszú távon bízom benne, hogy kialakul az irányvonal ezzel kapcsolatban. Nem tudom, ti most éppen mit tesztek, vagy mikor nézed ezt az adott videót, de hát én erre már nagyon, nagyon vágytam.
No kérem szépen, a halacskám az már félkész állapotban van, és most elárulok nektek néhány kulisszatitkot, hogy hogy is néz ki, amikor elkészül egy ilyen videó. Ez a hal konkrétan másfél órája készül, és még csak félkész állapotban van, ugyanis hát ez a hobókályha méretéből adódóan nem képes annyi parazsat megőrizni magában, amin egy ilyen halat meg lehetne sütni, így folyamatosan kialszik, folyamatosan újra kell gyújtani, de lángon viszont nem lehet csinálni a halat. Úgyhogy ez egy ilyen játék, egyébként a rizsnek nem véletlenül ilyen zacskós formáját választottam, ezt csak beledobod a vízbe, felforralod, gyakorlatilag kicsit forralod, leveszed, ízesíted, ennyi. Pad thai szószt tettem bele, barna rizs, ezzel bolondítottam meg. Úgyhogy ez most külön öröm volt, hogy ezt nem kellett a rizst folyamatosan kavargatni és nézegetni még menet közben. De szerintem én erre visszateszem ezt a halacskát, és 2,5 óra, és már eszem is. Hát azt azért hozzátenném a mai videóhoz, hogy az időjárás igencsak kegyes ma velem, ugyanis szakadó esőben jöttem, egész napra szakadó esőt jósoltak, és pontosan annyi ideig nem esett az eső, amíg megcsináltam. Most, hogy levettem a hobókályháról, abban a pillanatban 10 másodperc múlva elkezdett csöpögni az eső, úgyhogy ennek így kell lenni. Jó étvágyat kívánok! Hú, de jól lesz ki. Az a durva, már most langyos. Most vettem le a hobókályháról, gyalogoltam 20 métert, és már langyos. Nagyon jó. Nagyon jó. Hallgassátok! Nincs ennél csodálatosabb hang a természetben. Mondom ezt egy esőbeállóból. De tényleg. És elképesztő mázlista vagyok. Brutál, hogy megúsztam. Dézsából öntik a vizet azóta. Már csak egyetlen egy dolog marad, hogy a mai nap az teljesen tökéletes legyen, ami nem más, mint egy kis szórakozás. Képzeljétek el, hogy Verne Gyulának ezek a könyvei, a Rejtelmes sziget, ez éppen a második kötet. 98 forint, 1-es, 2-es kötet, durva. Ezek nekem gyerekkoromban valahogy teljesen kimaradtak, vagy lehet, hogy csak én nem emlékszem rájuk, és az 1-es és a 2-es kötetet ilyen gyári, lefóliázott állapotban találtam meg még tavaly, és hát azonnal kibontottam, elkezdtem olvasni, és egyszerűen lenyűgözött. És az a durva, hogy fejezetenként olvasom, szerintem egy ilyen 10 oldal körülbelül egy fejezet, de nem akarok vele sietni, nem akarok vele kapkodni, át akarom élni minden egyes szavát, mert egyszerűen lenyűgöz. Fantasztikus, fantasztikus ez a két kötet, úgyhogy minden hasonlót visszamenőleg szerintem be fogok majd szerezni és el fogok olvasni. Esetleg írhatok is kommentben tippet azzal kapcsolatban, hogy milyen ilyen jellegű könyvek vannak, ami nekem az abszolút number one, ez a Derszó Uzala. Hogyha valaki ismeri, akkor tudja, miről beszélek, ha nem, akkor pedig érdemes rákeresni. És abból is van még egy eredeti, azt szerintem még apu vette fiatal korában, és az ott van nálam, szerintem már 3-4-szer legalább elolvastam. Az az egyik abszolút kedvencem, de hát ebben a Rejtelmes szigetben is szerelmes vagyok. És pont most tartok annál a fejezetnél, amikor egy hajó kikötött a szigetnél, és nem tudják eldönteni, hogy kalózok, vagy pedig barátokkal találják magukat szemben, úgyhogy most jön a legizgalmasabb rész, és lehet ennél tökéletesebb helyszín egy könyvolvasásra? Szerintem nem. Hát nagyon szépen köszönöm, hogy ismételten velem tartottatok, én most akkor nekiállok olvasni, utána pedig szerintem egy darabig még gyönyörködöm a természet szépségében. A motoros vadkempinggel kapcsolatban bármi hozzászólásotok, ötletetek, véleményetek van, azt mindenképp írjátok meg kommentben, kíváncsi vagyok rá.
És hát nem sokára jövök majd egy következő videóval. Van néhány túratervem is egyébként, hát majd ahogy az idő adja, úgy fogom őket megvalósítani. Egy nagyon jó túratervem van, amit nagyon szeretnék nektek megmutatni, de ahhoz kell legalább 2 nap, hogy meg tudjam valósítani. Na, köszi, hogy itt voltatok, az erdő legyen veletek, szevasztok!